Sziasztok, üdvözlök mindenkit! Folytatjuk a betervezett hetet. A mai videóban a Marvel Spider-Man 3-ról lesz szó, illetve hogy a jövőben lehetséges-e, hogy érkezzen egy Venom játék. Szeretném felhívni a figyelmeteket, hogy ez a videó potenciális spoilereket tartalmaz a Marvel Spider-Man 2 történetével kapcsolatban, úgyhogy ha még nem játszottad ki a játékot és zavarnak a spoilerek, akkor kapcsolj el a videóról, de hogyha nem zavar, akkor jó szórakozást! Kezdjük először a Venom játékkal. A játék vége felé Harry már nagyon-nagyon rosszul van, így hát visszaszerzi magának a Venom szimbiótát. Ennek eredménye lesz az, hogy Venom létrejön, és innentől kezdődik a Venomos küldetés. A küldetés arról szól, hogy Venommal konkrétan mindenkit le kell mészárolni, és Cravennel is meg kell küzdeni. Eleve nekem már az furcsa, hogy Venommal csak is egyetlen egy küldetésben lehet játszani, olyan mintha ez csak egy kis ízelítő lenne abból, amit majd évek múlva fogunk megkapni. Erről meg is kérdezték a Marvel Spider-Man 2-nek a narratív rendezőjét, hogy lehetséges a jövőben egy Venom játék. Azt válaszolták, hogy most egyenlőre pihenni szeretnének, megvárják a rajongók reakcióját, és majd az alapján fognak dönteni, hogy mit fognak megcsinálni. Egy mondatba összefoglalva, hogyha mi játékosok akarjuk a Venom játékot, akkor ez el is fog készülni. Ott van még a Wolverine játék, ami elvileg jövőre fog érkezni, azaz 2024-ben, úgyhogy 2025-ben simán jöhetne a Venom spin-off. Na de itt még nincs vége a videónak, ugyanis a történet biztosan fog majd folytatódni. Van 2 darab stáblista utáni jelenetünk, az első jelenetben azt láthatjuk, ahogy Norman meglátogatja Dr. Otto Octaviust, és Norman sejti, hogy Otto tudja, hogy ki a pókember, elmondja neki, hogy a pókemberek tönkretették az ő fiát, és megkérdi tőle, hogy éppen mit ír. Erre csak annyit válaszol Otto, hogy az utolsó fejezetet, azaz az utolsó befejező harmadik részt. Ebből kiindulva majd a Marvel Spider-Man 3-ban fog Norman karaktere kiteljesedni, azaz majd a harmadik részben fog a zöldmanó gonosztevővé válni. Emellett valószínűleg Dr. Octopus is vissza fog térni, és lehetséges, hogy újra meg fogja alapítani a Baljós hatost, csak ezentúl más tagokból, mint Zöldmanó és Kaméleon. A másik stáblista utáni jelenetben bevezetik Cindy Moon karakterét, azaz Silk, aki egy póknő a képregényekben. Silk bevezetése lehet arra utal, hogy majd a Marvel Spider-Man 3-ban őt is megcsipi a pók, vagy esetleg már megcsípte, csak arról mi még nem tudunk, vagy kap ő is egy külön spin-off játékot. Ami tuti biztos az az, hogy Cindy Moon karaktere szerepelni fog a Marvel Spider-Man 3-ban, és elvileg Peter ugye egy kis szünetre ment a Marvel Spider-Man 2 vége szerint, úgyhogy lehet, hogy ezen túl Miles és Silk egy csapatban fognak hősködni. Itt van még a Cletus Kasady vérontó féle szál, ami be lett vezetve a Marvel Spider-Man 2-ben, ez valószínűleg egy DLC-ben fog majd helyet kapni, és nem a Marvel Spider-Man 3-ban. Ott van még a pókverzumos szál, ugye ez akkor van benne a játékban, hogyha megszerezzük az összes pókrobotot, de véleményem szerint ennek olyan nagy jelentősége nincs, csak egy kis kikacsintás a filmre, ugyanúgy, amikor a filmben benne volt az Insomniac Peter Parkere. Ennyi lenne ez a videó, pénteken még fogok érkezni egy elvárásos videóval az Elveszett Ember első epizódjával kapcsolatban, és mellé fog érkezni természetesen egy shorts is, mert ugye szombaton Geekon van, ahova én el is fogok ugye menni. Remélem, hogy tetszett a videó, hogyha ez így volt, akkor ezt jelezed egy lájkkal, és akkor lent fel tudsz rám iratkozni további ilyen hasonló tartalmakért. Találkozunk legközelebb, addig is, sziasztok!